Csókolom, rendőr bácsi. Mióta tetszik itt állni? Mindig mosolyogni tetszik? Sosem szomorú? És miért ilyen fényes a pocakja? 100 évvel ezelőtt Budapesten, a Zrínyi utca és az Október 6-a utca sarkán strázsált egy mosolygós rendőr. A járókelők biztonságban érezték magukat, amikor erre jártak. Mindenki szerette. Kezi csókolom, hölgyem. Az öreg úr a gyerekekre különösen odafigyelt. Ha egy labda kigurult az úttestre, akkor ő maga szaladt utána. Az emlékére állít ez a szobor. Szerintetek ez a történet igaz, vagy hamis? Ahhoz, hogy ez kiderüljön, ki kell derítenem, hogy ki készítette ezt a szobrot. Sajnos ezen a szobron egy feliratot sem találtam, úgyhogy jöjjön az internet segítsége. Rendőrszobor a Bazilikánál. I. és András szobrászművész. Neki épp itt az 5. kerületben van a műterme. Megkeresem. Csókolom, Nagy Alice vagyok. I. és András szobrászművészt keresem. Én vagyok. A bazilikához közel áll egy szobor, a békebeli rendőrtisztet ábrázolja, és vele kapcsolatban lenne pár kérdésem. Tudna segíteni? Természetesen. Akkor menjünk oda. Menjünk. Mióta áll itt ez a szobor, és hogy került ide? Idestova 8 éve áll itt ez a szobor. A kerület kiírt egy pályázatot Zsáner szobor készítésére, és én ezt a helyszínt választottam, és ezt a figurát, mivel hogy ezen a környéken laktam nagyon sokáig, és a szívemhez nőtt ez a belvárosi rész. És kiről mintázta a szobrot? A szobrot nagyapámról mintáztam, akit én nagyon szerettem, mert gyerekkoromban nagyon sokat voltam a nagyszüleimmel, és érzelmi kapcsolat van, így a szobor is, és nagyapám között is. Nagyapám egyébként nem rendőr volt, fiatal korában huszár volt, és ezért nem állt tőle távol az egyenruha, de az alkatát és az arcát azt róla mintáztam. Mitől ilyen fényes a pocakja? Nos, mint látod, nagyon sok ember járkál most itt az utcán, és a turisták nagyon gyorsan megszerették ezt a szobrot, és mindenki megsimogatja a hasát. Azt is hallottam már, hogy szerencsét hoz, hogyha megsimogatják. Tehát a történet, amit az elején mondtam, hamis volt. De ha erre jártok, mindenképpen simogassátok meg a rendőrbácsi pocakját, mert szerencsét hoz.